Parancsoljon. Az a legfontosabb, hogy végre újra együtt vagyunk mindannyian. Együtt, közösen, képesek vagyunk minden ellenséget legyőzni. Lehet, hogy nincsenek sokan, de nagyon veszélyesek. Elég csak megnézni, hogy milyen félelmetes helyzetbe kerültetek, és mind mentetek keresztül. Egészen biztos vagyok abban, hogy megint Dinora és a Bérencei állnak a támadás mögött. Hogy lehetsz ennyire biztos abban, hogy megint ez a nő áll a háttérben? Jaj, Don Martin. Pontosan emlékszem még arra, hogyan viselkedett, amikor elrabolta Huánt és engem. A lehető legmesszebb képes elmenni a céljai érdekében. Biztos vagyok abban, hogy ezekért a lövöldözésekért Dinora a felelős. Franco, mi történt? Miért vagy ilyen rossz kedvű? Mert nagyon aggódom amiatt, hogy mi történhet veled és a nővéreiddel, Juanchóval, illetve Oscarral is. Úgy érzem, hogy kicsúszik a kezünk közül az irányítás, és semmit sem tehetünk ellen, ennyi. Ne kínozd magad. Pont ezt akarják ők is elérni. Hogy féljünk és rettegjünk. Igazad van. Hogy bizony. Sokkal erősebbnek kell lennünk. Szembe kell néznünk az ellenséggel. És visszavágunk. Igen, készen kell állnunk, hogy visszafizessünk nekik, mert megérdemlik. Szerintem jó lenne, ha mindenki fegyvert hordana. Így legalább meg tudnánk védeni magunkat, ha újra támadnak. Sarita, van fegyvered? Igen, van egy puskám a kocsimban. Már úgy is hívjuk, Sarita a párbajhős. De most komolyan, mondjátok csak. Mit csináljunk a vadnyugat új hősnőjével? Jaj, te hagyd már, lehet ezzel viccelődni, de nincs más választásunk. Ez az igazság. Fel kell készülnünk, hát ha az ellenség újra ránk támad. Figyelj, tudom, hogy a helyzet komoly, de azért nem szabad ekkora túlzásokba esni, Sarita. Úgy gondolod? Mondd csak, mi történt volna akkor, ha nincs nálam a fegyverem, amikor azok a szemetek Huára támadtak? Na mi? Biztosan nagyon meglepődtél, Ruth, hogy mik történnek ezen a környéken, nem igaz? Most, hogy hazajöttél. Valóban, Don Martin. Minden megváltozott. Az egész életem más lett. Szomorú a hangod. Mi történt, kislányom? Nem,